Sziasztok! Itt vagyunk lent Splitben, Horvátországban. Ugye most indult el egy C tanfolyamunk a mai napon. Pénteken vizsgázik a csapat, hétfőket, szerda elméleti oktatás, csütörtökön lesz egy napos gyakorlati oktatás, illetve orvosi vizsgálat, és pénteken délután vizsgázik a csapat. Viszont ami a lényeg, illetve ami miatt ez a videó most így elkészült, ez pedig nem más, mint hogy előre léptünk, tehát fejlődünk tovább, azaz most írtuk alá a szerződést a Split Ship Management-tel. Ez annyit jelent, hogy most már oktatóként bővítjük ezt a csapatot, tehát a C tanfolyamokat, tehát nem csak a C tanfolyamokat, hanem a Yachtmaster a tanfolyamokat is én tudom lent tartani magyar nyelven. Ugye ez azért előnyös számotokra, mert hogy magyar nyelvű oktatás lesz akár Yachtmasterre, akár C-re, nem kell tolmács és egyéb. Illetve a másik előnye az, hogy a tanfolyamok előtt ugye otthon tudunk tartani egy ilyen felkészítő napot, hogy már úgy gyertek le, hogy valamennyire képben legyetek. Tehát mostantól mi tengeri kalandok oktatunk lent Splitben, C tanfolyam, Yachtmaster A tanfolyam magyar nyelven. Hamarosan kiírjuk a következő tanfolyam időpontját is a weboldalra, figyeljétek. Valamikor a júniusra tervezzük egyébként a következő C-t, a Yachtmasternek még nincsen ideje, de hogy jönnek a jelentkezők, majd arra is fogunk sort keríteni. Tehát ez a rövid videó most ennyi lett volna, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!